És amikor az embernek a szakmai professziója és a szenvedélye találkozik, az egy nagyon-nagyon ritka adottság az életnek. Nekem a zene folyamatosan kíséri az életemet nap mint nap, és amennyire lehet persze, mert a zenéhez is kell egy teljes személyiség és nagyon sok gyakorlás, az építészethez meg rengeteg tanulás. Ezben balanszírozni, ez egy nagyon szerencsés adottság az én életemben valóban. Na most így műpát, zeneakadémiát segíteni, táncszínházat megépíteni, Shenzhent, meg operázat felújítani, nem kell mondjam, hogy nagyon ritka egy építészpálya a 21. század elején, ami ennyire kerek. A műpa az az első gyerek, tehát azt az ember nagyon mélyen éli meg. És mivel én együtt tanultam a műpával magát a műfajt, ez egy nagyon személyes és egy nagyon erős élmény volt ez az 5 év. Az operaház az pedig a csoda kategória, hogy egy 59 éves ember, aki 6 évesen itt ült ebben a házban, már megtanulva egy szakmát, kvázi annak most már csinyát-binyát értve, visszakerülhetek ide, és mind a szívemet, mind a fejemet be tudtam ebbe 100%-ra rakni ebbe a házba. Az operaház története összefügg a kiegyezés utáni kinyíló társadalom, polgári társadalomnak a történetével. Ugye Budapest 1870-ben alapította meg a Közmunkák Tanácsát, és az Andrássy úttal, a föld alattival, a középületekkel, a Városligettel, egyáltalán a Múzeumi negyeddel, ami a Hősök tere körül alakult ki, összefügg ennek a városnak a felébredése. Ebben Podmanicki Frigyes elévülhetetlen érdemeket szerzett, és mellette akkor legnagyobb építészei dolgoztak, úgy mint Ipül Miklós, Skalnicki Antal és Lechner Ödön, aki a szemben lévő épületet tervezte. Fantasztikus kor lehetett, és azt mondhatom, hogy a magyar építészetnek tulajdonképpen a csúcs pillanatát élhetjük meg a viharos évszázadok után. Ez az a kor, amit ha Budapestre jön valaki, akkor leginkább Budapestnek és magyarnak gondol. Valóban, ha valaki ezt az épületet végigvizslatja, akkor megérezheti azt, hogy mit tudtak a magyarok abban a korban, amikor, ha Bécsbe átment az ember, már nem találta ezt a pompát. Ez egy olyan civil, polgári létnek a megjelenése, ahol az opera maga egy szociális intézményként is, nem csak, mint kulturális intézmény szolgált. Hiszen ez volt az a pont, ahol az arisztokraták, illetve a felfele törekvő polgárság találkozhatott. Ha valakinek itt páholya volt, akkor ő vele biztos történt aznap este valami. Ha itt nem volt, nem jelent meg valaki, akkor biztos, hogy lemaradt valamiről. Azt szoktam mondani, az operaház volt a 19. század második felének a Facebookja. Ez a ház nem csak a műfajnak állított fantasztikus helyszínt, hanem nekünk magyaroknak is, hogy megérezzük, hogy mi volt az a kor, amikor mi kinyitottuk a szemünket a világra, és megszabadultunk a Habsburgoktól, és egy olyan birodalomnak lehetett ez a kulturális központja, ami a mai napig hat. Ez 140 év, de ez a ház nem öregedett. Ezt nem érzi az ember, sok épületen érzi az ember, hogy elment vele az idő, de ez egy olyan tökéletes alkotás, ami a világ bármely pontján megállná a helyét. Kimerem mondani, ha valaki ma 19. századi eredeti operaházat akar látni, akkor Budapestre kell jönnie. Ezt nem kapja meg a Scalában, nem kapja meg a lebombázott bécsi vagy a müncheni Staatsoperben, vagy a berlini színházakban, és nem kapja meg a Garnierban, ahol a túlzások, a neobarokk szélsőségek hatalmas fegyvertárát találja meg, de azt a finom, intim operajátszást, ami ma ismét nagyon fontos, hogy 1000 ember ül egy nézőtéren, és nem 3200, ez Budapesten lehet most újra megtalálni.